olyan volt, mint egy álom. Emlékszem, a Batu Bilem 15 éve lakott akkorban. Benne tudtam. Délelőtt volt, nem volt tanítás. És én a negyedik és az ötödik emelet között ültem a lépcsőn és unatkoztam. Hirtelen jött, nem is számítottam rá. Szóval az, hogy én vagyok, végérvényesen. Soha nem lehetek más, csak is én. Ültem a lépcsőn és bőgtem. Amikor szomorú vagyok, mindig ez a pillanat jut az eszembe. Azt hiszem, ez volt az első igazán szomorú pillanat az életemben. Abban az időben rólam nem beszélt? Nem. Előttem legalább soha. És haláláról nem tettetek vizsgálatot? Tettünk, hogyne, de nem jöttünk rá semmire. Hát hogy így akkor föl nem vette ezt a jót? Nem tudom, és nem mondom azt, amit nem tudok. Annyit azért mégis megvallhatsz, mert jól tudod. Ha csak össze nem játszik veled, nem fogja rám, hogy én gyilkoltam meg Lájt. Látszokott, én valóban ilyet te tudod? Ki kérdeztél most már, ha kérdezek én? Kérdezz csak. Nem hozod ki, hogy gyilkos vagyok. Szólj hát. Nem bírod hitvesülni nővéremet? E kérdésre nem felelhet tagadás. És nem uralkodtok városunkban közösen? Amit kívánhat tőlem, minden teljesül. És nem ülök én, kettőtök mellett harmadik? Ebből látszik mi, hálátlan vas, rossz barát? Nem! Ha magadnak szavam nyomán számot adsz. Figyelj először erre. Nem az vagyok, akit jobban csábítana a királyné, mint a királyi élet, és az ilyen embert józannak sem tartom én. Most nyugton élet. Megvan tőled minden. Legyek király, s mennyi kelletlen tehet. Hogy lenne átvágyalnak édesebb a trón, mint hatalomban uralkodni gondolod. Most minden ember szívből kedves köszönt. Engem kivat, engem hivat ki hozzá kérni ő, mert ettől érzi főni útja sikerét. Miért kedvessek mást, hogy elveszítsem ezt? Eldobni ő barátot, annyi, mint saját életet, s annyit, s amit csak legjobban szeret. Idővel ezt jól megtudod, mert az igaz ember egyedül az idő mutatja meg, míg a hitványra első percben ráfigyelsz. Hát mit kívánsz? Számítani gondolsz engemet? Ó, nem! Halálra, s nem futásra szántalak. Először is mondd meg, miért irigyed életem? Nem nyugszol döntésemben, vagy tán nem is hitem. Nincs eszed, látom! A magam dolgára baj. Az enyémre is kell lenni. Bárkod üdsz. Mit tudsz te arról? Bárhogy is a parancs, az parancs. Hogy az a parancs? A város az enyém is. Nem csak a tiéd! Hogy gyújthattátok szerencsétlenekből így a nyelv bolond csatáját? Nem szégyenitek országbajában még külön bajt költeni? Gyert palotánkba, s te is külön menj haza!
ne dagasztátok ki nálam, semmi volt. Ó, testvér, szörnyű szándékkal van ellenem Oidipus férje, s két iszony közt válogat. Száműzi vagy jó hír napadni fejemet. Megvalom azt, hogy úgy van. Azon értem őt, hogy gascsen lesz, személyem ellen törve. Ne boldoguljak! Átokvertem veszek el, hogy ott tettem abból, amit vágyamot. Fogad királyom az észnek, színnek szabás. Miben kívánod tennem azt? Azt, hogy ő kiadjuk, sohasem volt így őr, most ilyesmitet ne bánts. Tudod, mit kívánsz? Tudom. Hát, hogy gondolod? Régi barátodat, könnyű gyanú szerint elvejtéld, aki feleslőt hívelt. Tudd meg, hogy ezt kívánva az én vesztemet is kívánod, vagy hogy engem érjen száműzés. Legyen. Menj el! Bár magamra mondok is halált ezre, vagy dicstelen száműzés. Csak a te ajkodhat meg téged szállaként. Őt ott, ahol van, mindig is gyűlölöm. Ó, csikorgatva engedsz? Ez, ha gyűlölöm túl, az terhes emlék lesz. Önnön magunknak legkínosabb terhei. Nem hagyd végét, még itt vagy! Már megyek. De nem ismersz. Ezek ismernek. Én nem változom. Az istenekre, itt szabál a Oidipus, tekint az egekre szóló esküknek. És a népet, amely körül áll. Amely körül áll!